Kis Albert Mónika vagyok, a Szemüreg utcai óvodának a vezetője. 11 csoportos óvodaként is talán az egyik legfontosabbnak tartjuk, hogy a hozzánk kerülő gyermekek és a szülei jól érezzék magukat nálunk, szívesen és örömmel csatlakozzanak az óvoda közösségéhez. A tárgyi és a környezeti feltételeinket is úgy igyekszünk alakítani, hogy a gyermekek igényeihez és fejlettségéhez igazítjuk, és igazítva próbáljuk megtervezni és kivitelezni ezeket. Ahhoz, hogy egy kisgyermek jól és biztonságban érezze magát az óvodában, nagyon fontos, hogy a szülei is biztonságban érezzék. Ezért tartjuk kulcsfontosságúnak azokat a programokat és hagyományokat, amelyek az óvodában megrendezésre kerülnek és arra hivatottak, hogy a szülők minél jobban megismerjenek bennünket és a szülőtársaikat. Említésképpen néhány ilyen program, például a kiscsoportosok életében augusztus végén az anyás vagy apás beszoktatás, az adventi és a karácsonyi munkadélutánunk, amikor a szülők a gyermekükkel együtt alkotnak, kézműveskednek az óvodapedagógusok irányításával, a karácsonyi ünnep, közös ünnep vagy játszó délután a szülőkkel, az alapítványi bálunk, amely kifejezetten azt a célt szolgálja, hogy a szülők kötetlenül tudjanak egymással beszélni és ismerkedni, a kertépítő és kertszépítő programjaink és a családos kirándulásunk. Hogyha a pedagógiai program alapján szeretném megközelíteni az óvodánkat, akkor azt mondhatom, hogy a programunkban felvállalt két fő feladatunk, az a mozgás és az egészséges életmódra nevelés. Az óvodánkban homogén csoportok működnek, és a 2021-22-es tanévben előreláthatólag két kis csoport fog indulni. Kis csoportosok mellé a két óvodapedagógus munkáját, a Dadus néni és egy pedagógiai asszisztens segíti, mindezzel biztosítva a zökkenőmentes óvodába lépést. Kiscsoportosok az új épületben kezdik meg az óvodai életüket, mert az új épület kialakítása, a nagy öltöző, a különálló mosdó, a hatalmas csoportszobák mind-mind egy zökkenőmentes és egy nagyon nyugodt óvodai élet kezdetét segítik. Utána egy vagy két év múlva felkerülnek a régi épületbe. A régi épület az igazándiból már a külső megjelenésében és a belső kialakításában is teljesen más, mint az új épület, mégis más lehetőséget kínál a gyermekek számára. A régi épületben azért megtanulják a gyermekek, hogy nagyobbak is vannak mellettük, közös a mosdó, közös az öltözőjük, alkalmazkodni kell egymáshoz, tehát igazándiból az iskolába lépésre már elindulnak a szocializálódás útján. Kis csoportban a napi tevékenység, a nevelő-oktató munka délelőtt teljes egészében az óvodapedagógus területe, tervezetten, játékba integráltan valósulnak meg a tevékenységek, sok időt töltenek a szabad levegőn, és leginkább egymás megismerésére, egy bizalmas és nyugodt légkör és közösség kialakítására törekszenek. Hasonlóan a délután is erről szól, tehát nincsenek külön foglalkozások. Középső és nagy csoportban már van lehetőségük a szülőknek, hogy válasszanak délutáni külön foglalkozásokat, ezek is inkább a mozgást érintik, így a nagymozgásfejlesztő torna, a ritmikus gimnasztika és a foci áll, mint választási lehetőség a szülők előtt, illetve a néptánc, ami ugye amellett, hogy azért mozgás, emellett erőteljes hagyománymegőrző és hagyományőrző szereppel is bír. Körülbelül már 25 éve, de lehet, hogy már régebb óta műveljük a szervezett úszásoktatást. Ez annyit jelent, hogy a nagycsoportosoknál heti egy alkalommal busz az óvodapedagógus kíséretével elmennek a gyerekek az úszodába, és a délután folyamán egy órát úsznak, és utána visszajönnek ide az óvodába. A tanév végén pedig egy hetes úszótáborral zárják az évet, ami amellett, hogy az egész éves úszástechnikáknak a megerősítése jelentős közösségformáló erővel bír. Remélem, hogy sikerült segítenem az irántunk érdeklődő szülőknek. Szeretettel és bizalommal várom majd a megkereséseket a tavaszi beiratkozás alkalmával.